hagyni, bazd meg, hogy a szemed menj neki, bazd meg, te rohadt csicska, hülye demokráciás képű, hülye malacképű geci, hogy mertél beszólni egy élő live-ba, bazd meg, én vagyok maga az Isten, te kurva, hogy mertél beszólni egy élő live-ba, bazd meg, te rohadt csicska, te rohadt szellemileg elmaradott, bazd meg, te rohadt csicska geci, dögölj meg, te kurva geci, te rohadt csicska geci, hülye állat, hülye csicska, mi van, bekoldultál, kutya, bekoldultál, te ribac geci, hogy a szemed megy neki, bazd meg, te rohadt csicska, hogy a szemed folyjon ki, bazd meg, te kurva geci, te rohadt csicska geci, bazd meg, hogy a szemedből folyna ki a könyv, hogy mertél meg, az anyádat én szóltál be, te kurva, te szóltál be, az anyád szólt be, te kurva, az anyád szólt be, te csicska, mit keménykedsz velem, te kurva geci, mi van, csicska, becsicskultál, te kurva, becsicskultál, te csicska, becsicskultál, te kurva, becsicskultál, te csicska, az anyád csitkult be, te kurva, ne beszélj, mi lesz? Mi lesz, bazd meg, ki végez meg, te kurva geci? Mi lesz, bazd meg? Legkeményebb live-okat csinálom, te kurva! Hogy mertél beszólni nekem? Igen. Te hallod, nézzed már meg az embereket, hogy mit írnak. Nem látod, mennyit rólókat adtam neked, kurva? Az anyádat, én vagyok a túl, te kurva! Hogy mertél beszólni egy élő live-ba? Te magadat